estét kívánok! Tudják, minden egyes alkalommal, amikor leülök ide a kamera elé, azt abban a reményben teszem, hogy az este folyamán sikerül valamit adni, amivel talán egy picit majd gazdagabbnak érzik magukat. Ez persze nem történik olyan gyakran, és nem könnyű olyan vendéget vagy témát találni, aki valóban ezt képviseli. Az, hogy ma esti vendégem itt van velünk, az pontosan annak az eredménye, hogy úgy érzem, ő valóban egy érték. Elfogult lennék? Hát lehet. Önök ne legyenek azok. Tartsanak velünk az elkövetkezendő 2x20 percben, és döntsék el önök maguk, hogy igazat mondtam-e. Köszöntöm a stúdióban Edka anyót. Szia anyóka, tegeződjünk szerintem. Én szerintem is. Így természetes. Néhány perccel ezelőtt ki is javítottál, amikor azt mertem ajánlani, hogy letegeződjünk. Mi a bajod, vagy mi a gond azzal, hogyha letegeződik két ember? Mert ez éppen az ellenkezője, amikor azt mondom valakinek, hogy szervusz, magamhoz emelem, és nem le. Hanem az akkor emeljük a másik embert magunkhoz, amikor ilyen közvetlen, családias hangon beszélünk vele, és nem mondjuk, hogy tetszik tudni, tessék mondani. Bízom benne akkor, hogy ebben a családias hangulatban tudjuk elkezdeni és folytatni is a ma esti beszélgetést. Én is. Nemrégen találkoztunk mi. Emlékszem, hogy az első találkozásnál nem telt el néhány perc, és már is figyelmeztettél arra, hogy rakjam helyre a fejemet. Na ez persze nem olyan egyszerű. Mit is jelent az, hogy rakjam helyre a fejemet? Igen, ez kimondani nagyon egyszerű, és így is jöttünk a világra, hogy helyén volt. Már abban a pillanatban, csak egy icipici kis behorpadás itt a mellkasomba, már is a nyakam előre bukik, és az agyi vérkeringésem rossz, tüdőszívmunkája gátlás alá kerül. Tehát tulajdonképpen az a mozgás, amit a kicsi babáknál látunk, akik még ott hemperegnek a földön is, mellkas domborítással nyúlnak bármi után, az az a mozgás, ami eredendően a miénk lenne? Az az a mozgás, amit egy életen át, vagyis ebben a testben létezésünkön át mindig alkalmazni kellene. Amikor legelőször a kisbabát hasra fektetjük, innen emeli a fejét. Innen nem tudná felemelni. Innen, és amikor legelőször felül, ugyancsak innen indítja a mozgást, és mindig onnan mozdul. És olyan szerencsém volt a 84. évemre, hogy vissza tudtam szerezni azt a képességet, amivel világra jöttem, és mindenki képes rá. Amikor mondtad, hogy érték vagyok, édesem, ezt mondjuk úgy, hogy valamennyien nagyon csodálatos értékek vagyunk, és nem is tudjuk, hogy nem mindig csak a másik ember a csodálatos, mert mindenki saját maga a legnagyobb csoda meg titok magán. Azt jelenti az, amit mondasz, hogy tulajdonképpen te csak segítesz felfedezni nekünk azt a csodát, ami bennünk magunkban már ott van? Nehogy Isten elfelejtettük, vagy elhagytuk félúton valahol? Pontosan, amikor azt mondják, hogy neked köszönhetem, hogy magamra találtam, hogy már nem vagyok ideges, nem vagyok ingerült, nem vagyok fáradt. Na nekem, édesem, én csak a felbújtó vagyok, a tettes te vagy. Azt hiszem, hogy azért nálad sem ilyen egyszerűen kezdődött ez, hiszen ahogy szokták mondani általában, azok az emberek találják meg magukban is, hogy az életükben a legnagyobb kincseket, akik előtte azért úgy rendesen megszenvedték az azt megelőző éveiket. Nem hogy kötelező. Nem feltétlenül szükséges. Nagyobb tapasztalata van az embernek, mert tudja, hogy mi az, hogy rossz közérzet, mi az, hogy jó, de nem szükséges. Van olyan sok fiatal gyermekem, én soha nem mondanám azt, hogy tanítvány. Mindig azt mondom, hogy az újszülött szellemi gyermekem, mint te is például. Ha elfogadod a tanaimat, akkor újszülött szellemi gyermekemnek nevezlek, és úgy örülök a fejlődésednek, mint az édesanyja a kisgyerek, amikor először rámosolyog, mikor egyet lép, mikor egy megszólal. A fejlődésed az én sikerem, az én örömöm, és mindenki, aki megérti önmagát, attól a világ legboldogabb ember leszek, mert az én sikerélményem is. Azért mondom, mikor valakik telefonálnak nekem, hogy neked köszönhetem, mondom, édesem, én csak a felbújtó vagyok, de mindig mondom, hogy helyetted semmit nem tudok megtenni. Nem tudom, a másik ember szoktam mondani, leveheti a fejed, de a helyére csak magad teheted. Tehát tud a másik ember segíteni pillanatnyilag. Persze, hogy nagy szükségünk van egymásra. Akár mit fogunk a kezünkbe, minden. Sok-sok ember összmunkájának a következménye. És egymáson segíteni is lehet. Csak azt ne várjuk soha, hogy a másik ember azt is megtegye helyettünk,
ami csak akkor hat ránk, ha mi tesszük. Rendben, elfogadom, amit mondtál. Akkor is eszembe jut, hogyha talán ahhoz, hogy felbújtóvá válhasson valaki, mint ami mondjuk most te vagy amit képviselsz, ahhoz neked is végig kellett menni azért egy rögös útszakaszon előtte. Hiszen akár mondjuk 30-40, de mondjuk azt, hogy 40-50 évvel ezelőtt még nem beszélhettünk volna erről, a magadban felfedezett képességről. Akkor bizony még nem. 55 évig éltem betegségtudatban, mert mivel, hogy úgy születtem beteg gyerekként, de mostanában én már azt mondom, hogy a beteg emberrel nagyon sokan foglalkoznak, a problémás emberekkel is. Minden harmadik ember már tud segíteni másikon valamilyen formában. Reflexzónát masszíroz, energiát ad, stb. A Természetgyógyász Egyetem ontja a gyógyítókat, az orvostudomány csodálatosan fejlődik, és mégis egyre több a beteg ember. A megoldás nem az, hogy csak a másik embertől várom a segítséget, csak ameddig lehet, ameddig a másik ember megteheti helyettem azt, amit nekem kell. De tegyek oda én magam is, hogyha teszek valamit, akkor jutok el oda, ahova szeretnék. Neked mi volt ez a változás? Tehát említetted, hogy 55 évig betegségtudatban éltél. Igen. Azt jelenti ez, hogy szerinted a betegség nem egy külső dolog, hanem valami, amit mi magunk kreálunk a tudatunkban? Végül is beteg gyerekként jöttem a világra, ezt már olyan sokszor elmondtam pedig, hogy nyitott hátgerincsel, gerincfejdüléssel, szerviszékbajjal, a ritmuszavar a szívemben most is megvan. A gerincfejdülésem most is megvan, a nyitott hátgerincem most is megvan, de nem ez a var. Azt csinálok a testemmel, amit akarok. Külön edzés nélkül bármikor, ugyanúgy, mint egy kisgyerek, oda tekerem, csavarom a minden testrészem, ahova akarom. És mindenki képes rá, nem különleges képesség. Tehát tulajdonképpen, ha most összegezni akarom akár egy gondolatban azt, amiért itt vagyunk, az az volt, hogy a nevedhez ma már kötődik egy egyesület, egy nemzetközi egyesület. Gyakran hallom azt a kifejezést, hogy Etka Jóga, Etka anyu neve mellett. Azt is, hogy rakjam helyre a fejemet, legyen helyes a légzés és a tartás technikám. Ezek tulajdonképpen olyan folyamatok, amiket te újra felfedeztél magadban, több tapasztalattal, esetleg a világ különböző pontjairól érkező tapasztalatokkal Pontosan. Összesítetted magadban, Igen. és majd elkezded segíteni az embereket arra, hogy emlékezzenek erre? Pontosan mindent ki kellett próbálnom ahhoz, hogy ide eljussak. Az összes keleti, nyugati irányzatokat, különböző ilyen-olyan módszereket, hogy felismerjem azt, hogy mi marad ki mindenhonnan. Mindenkinek nagyon köszönöm, amit kaptam, amit felismertem, amit hasznosítani tudtam, de most az adott pillanatban mindent úgy igyekszem, hogy benne legyen az öröklött mozgás, mert felismertem. Olyan szerencsém volt, hogy minden élőlény az emberen kívül, ha képes rá, hogy a létezése végéig még a testben van rugalmas, mozgékony legyen, az ember is képes rá. És mi is úgy jöttünk el világra, hogy rugalmasan, mozgékonyan mozogtunk néhány évig, aztán mikor azt kérdezik, hogy miért van, hogy az ember elfelejti, először is azt gondolom, hogy a kisgyerekre, mert nagyon rugalmas, mozgékony, mindenit ott szeret lenni, mindent csinál, mindenben benne van, mondjam neki, maradj békén, ne ugrálj! Összehúzza magát, akkor még a csigolyák rugalmasak, kifordulnak a hátán, és a kis váll előre bokik, fej előre bokik, aztán a végén az egyetemi partba is így ül be, és így jön ki onnan, sokszor szemüveggel, és egy életen át, amikor megtanuljuk nagyon gyönyörűen mozgatni a testünket táncba, sportba, bármiben, akkor a betanult mozgásnál szép is a mozgásunk, de ha abba hagyjuk a betanult mozgást, abban a pillanatban tüdő, szív, agyi vérkeink és gátlak lesznek a mozdulatai, mert azonnal merevvé válik a gerinc, és nem hagyjuk, hogy megmozduljon innen a szívre ható mozdulattal, mint amikor legelőször megmozdultunk. És nem hagyjuk, hogy mozduljon törzs a gerinc körül,
hogy hassunk a gerincből kilépő idegrostokra, hogy az agyi vérkeringés mindig jó legyen, hogy érezzük, hogy ott vagyunk a lábunk ujjától, a kisujjunkon keresztül, a fejünk búbjáig, minden kicsi sejtünkben, és mi irányítjuk ennek a testnek minden életműködését, úgy, mint minden látható anyaggal csodálatosan tudunk bánni. Hatalmat kaptunk, mint emberi lények. Ne rohanjunk el ennyire messzire. Volt egy mondat, egy gondolat, ami nagyon megragadott. Amikor említetted a táncosokat, azokat az embereket, akik tudatosan a testükkel foglalkoznak, szépítik, egészségesé teszik a mozdulataikat. Az lehet a különbség, hogy amikor mondjuk elmegyek jogázni, akkor esetleg naponta 1 órában, 2-ben, amennyit szánok rá, akkor el is sajátítom azt az egészséges mozdulatsort, majd onnantól kezdve, hogy az öltözőben felöltöztem, visszanyerem azt az egészségtelen mozdulatot, ami belém ívódott, miután gyermekkoromban rám szóltak, hogy ne mozogjak annyit és húzzam össze magam. Igen, hogyha csak a más irányzatokat tanulsz, amelyekben ugye van a testtartásról szó, de az öröklött mozgást, mikor én rájöttem erre, hogy az öröklött mozgás újra nekünk emberi lényeknek tanítani kell, akkor nekem azt mondták az indiaiak, hogy minek azt tanítani, amivel a világra jöttünk. Na de kérlek szépen, bennünk van, persze, hogy bennünk mélyen elnyomva, persze, hogy újra kell tanítani. Ezért ők nem értékelték, hogy ezt újra tanítom, de most én tudom, hogy ott tartunk, hogy most már akreditálva van a módszer, ez az felismerés. Nem mondom, hogy az én módszerem, nem én találtam ki, hanem a teremtőnk. Csak felismertem, hogy minden korban képes az emberi agy arra, még épp, hogy újra visszaszerezzük ezt a nagyszerű rugalmasságot, ezt a vérkeringés frissen tartását, a lábújtól a fejbúbjáig, ahol vagy mindig képes vagy irányítani ennek az anyagnak és a minden életműködését úgy, mint más anyaggal, miket csinálunk az anyaggal. Az anyagot tudjuk építeni, rombolni, sokszorosítani. Emberi testet is tudunk építeni, rombolni, csak életet nem. Ezt a képességet nem kaptuk meg, hogy életet teremtsünk, meg életet megszüntessünk, mert az élet maga örök és megsemmisíthetetlen. Nem lehet megszüntetni az életet, az volt, van, csak a testünkből léphetünk ki, de az életből nem. Minden olyan gondolat, amit most mondasz, az érzem, amiközben beszélsz, hogy ez a lényed belsejéből jön. Tehát ez nem egy információ, amit most átadsz nekem, miközben itt ülök és nézek a szemedbe, látom, hogy ez belőled őszintén jön. Azt jelenti ez tulajdonképpen, hogyha sikerül az embereknek ismét felfedezni magukban ezt az eredendő mozdulatsort, vagy tartást, vagy légzéstechnikát, akkor olyan mélyebb felismerésekre is eljuthatnak, ami tulajdonképpen megnyithatja a tudatukat, a lelküket egy teljesen új életmód felé? Pontosan, édesem. És a tudatukat így, ahogy mondtad először, mert a lélek, ha egyszer örök, mindig ugyanaz, hanem a tudat, az emberi tudat, a beteg nem a lélek. A magam részéről pedig mindenkinek megengedem, hogy úgy higgye, vagy hogy én ezt a szót nem is igen szeretem használni, hogy hit, mert a magyar szó olyan gazdag, ki lehet fejezni. Sokféle módon azt, hogy nem hiszem, tudom. Csak azt mondom, hogy ne hidd, amit mondok, mert akkor ez igaz, ha megtapasztalod. Hogy ez az erő, ami körülvesz téged, akkor, hogy megtartja a bolygónkat, nem holik a másikra. Hát hogy ne tartanám a testünket, ha hagyjuk, hogy belehelyezzük magunkat ebbe a közegbe, és hagyjuk, hogy átáramoljon minden sejtünkön. Nagyon érdekes, tehát azt mondod, hogy az az erő, ami a világegyetemben a bolygókat megtartja, hogy profán módon mondjam, ne hújjanak egymásra, az ugyanaz az erő lehet, ami... Ettől mozdulunk, és azt mondja az ember, hogy hullafáradt vagyok, nincs erőm. És az erő kimeríthetetlen, hogy honnan van, mi az, hogy élet, hogy honnan van ez. Ezt az emberi agy, azt a képességet nem kapta meg, hogy kiderítse, hogy honnan van, de van, és megszüntetni nem lehet, még atombombával se. Azt sem tudjuk, hogy néz ki a teremtőnk, mert láthatatlan. De ha megértjük, hogy minden láthatóban jelen van, így a testedben is, mindenben ott van, ezerféle módon fel lehet fogni. De mindenki mindig ugyanarról beszél, ugyanarra gondol, csak más módon. És nagyon szerencsés az ember, aki meg is érti, amit beszél. Nem csak beszél róla, elolvasta innen és elmondja, meg is érti, megtapasztalja. Sosem mondom, újra mondom, hogy nem mondom, hogy higgyel. Értsd meg, fogd fel, tapasztald meg, hogy az a láthatatlan erő, amely körülvesz, ha hagyod, visz magával, és lebegsz itt a végtelenségben a bolygónkkal együtt. Amikor teremtő erőről, meg korábban hallottam már, említetted az őserő szót, akkor úgy érzem, hogy tudatosan figyelsz arra, hogy
véletlenül se olyat említs, ami akár valamilyen csoporthoz vagy valláshoz Igen. kapcsolódik. Igen. Mégis amiket mondasz, azok valamilyen szinten földhöz ragadt képességekkel befogadhatatlan dolgok, amiket csak akkor tudunk megtapasztalni, hogyha egy kicsit a saját tudatunk korlátain túllépünk. Azt jelenti, hogy azért vigyázol annyira ezekre a szavakra, hogy esetleg olyan emberekhez is eljusson a módszered. És hogy meg ne bántsak senkit azzal a felismeréssel, hogy felismerte, hogy mindegy, hogy milyen a világnézeted, akkor is ugyanarról beszélsz. Ugyanaz a teremtőd, azon a földön vagy, az a nap ragyog rád, azok csillagok. És az, ahol nyugtatja az idegrendszered. Tehát mi összetartozunk, mindegy, hogy milyen a világnézeted. Ez nem volna baj, hogy más-más világnézetünk van. Csak az a baj ott kezdődik, amikor ez elválaszt minket egymástól. És az a tapasztalatom, hogy két dolog zavarja meg az emberi agyat végképp. Az egyik, amikor el akar jutni az örökké valóságba, amiben benne van, és ezért mindent képes még ölni is, pusztítani a hitetlen fejeket, ugye, hogy a gonosznak adjon egy pofont, és akkor ezáltal majd ő eljut az örökké valóságba, amiben benne van. A másik pedig, amikor a hatalomvágy annyira elhatalmasodik rajtunk, hogy mindent magunknak akarunk, csak az én nevemmel legyen minden, ezért is képes az ember ölni, pusztítani, pedig ezt az anyagot, amit legelőször kaptunk meg, ezt se visszük magunkkal. Lehet, hogy nem bíztuk magunkkal, de úgy tűnik, hogy amíg velünk van ez a test, és ez a biztos, hogy most itt vagyunk, velünk van, ha nem tesszük őt, mondom így őt, a testünket, a sajátunkát teljesen, akkor viszont felesleges is itt lenni. És úgy tűnik nekem abból, amit látok rajtad, illetve láttam azokon a mozgásformákon, gyakorlatokon, amiket te mutatsz, vagy segítesz az embereknek, hogy felfedezzék magukban, hogy közelebb hozza az embereket a saját testükhöz. Pontosan. Ami nagyon egyszerűnek hangzik, de nagyon ritka folyamat a mai világban. Mégis nehéz az embernek újra visszatérni, oda, hogy úgy mozdulja, ahogyan kezdtem, elnyúlok egy már teker, csavar a gerinc. Nem csak a padlóra fekve tudom tekergetni magam, vagy különböző jóga gyakorlatokkal, vagy sportban, szabadidőben, hanem ott, ahol vagyok, és te is. És azt mondom, hogy szeress, tiszteld a látható testedet, mert hordozza a láthatatlan életet. Tényleg igaz az, anyu, hogy mondjuk egy-egy ilyen foglalkozáson, amikor segítesz az embereknek, valóban tanítod őket arra, hogy ezzel az egészséges velünk született tartással hogyan lépjenek fel a buszra, hogyan nyúljanak egy pohár után. Pontosan, úgy. Mutasd meg, hogyan nyúljak egy pohár után. Úgy, hogyha már most itt ültem, hogy kidom a melkasom, most, hogy közelebb kerek a pohár, melkasomon indítom a mozgást, mint kisgyerekkoromban. És ha tudom, hogy ez a víz, ez folyadék, tehát nem majd felszívom a pohárból, hanem beleöntöm. Tehát miközben iszol, és gondolom ezáltal miközben eszel is, akkor nem lehajtod a fejedet? Hanem beleöntöm. Akkor is melkassal közelítem az edényt, ugye akkor közel vagyok asztalon, és akkor úgy teszem a szájamba a falatot, hogy lyuk, tudom a szájam, egy lyuk, és a fejem hátra billen, és akkor is jó a vérkeringés. Ez azt jelenti, hogy akkor ülésnél tulajdonképpen még az asztaltól is hátrébb csúszol, tehát te nagyobb távolságra. Igen, tehát mindig a döntött törzselés, hogy innen emeljem a fejemet. Na legelőször felemeltük. Ha ezt a mozgást megszüntetjük magunkból, ha elnyomjuk, akkor akár tudunk róla, akár nem, mozgássérültek vagyunk, vagyis legalábbis mozgáskorlátozottak. Amikor beültünk ide, láttam, hogy egy percig sem ért a hátad a háttámlához. Ez azt jelenti, hogy minden egyes alkalommal, tehát amikor mondjuk autót vezetsz órákon keresztül, Pontosan. hadd legyen egy banális kérdésem is, nem fáj tőle a hátad, hogy nem érsz hozzá? Akkor fájna, ha megtámasztanám édesen, mert abban a pillanatban a gerincből kilépő idegrostok megfeszülnek egy ilyen úgynevezett kényelmes passzív tartásnál. Így van a helyén minden szervünk, és ha akár utas, vagy akár vezeted a járművet, ha a fenekedet hátra viszed, úgyhogy ott támaszkodik meg csak a keresztcsontnál, és az rugalmas, ugye, rajtunk van a gépkocsiban, és ahogy fogod a kormányt, vagy utas, vagy bármi, egy mozogsz a járművel, és ha kicsit megránt, még csodálatos érzés, ahogy a csigolya közötti részekben, itt bizonyos ponton a nyakszírtnél,
a legfelső háti legalsónyi kicsigolyánál, a 2 lapocka köt a szívre ható mozdulatnál, amit az indiak Anahat csakrának neveznek, akkor 5. ágyi kicsigolyánál a bejön olyan finom kis mozgás, mintha valaki csiklandozná a gerinced, és dehogy vagy fáradt, belemarkolhatsz a lábujjadba, de időnközönként a cipőt talpába, megszorítod a farizmódat egy kicsit, fokhagymának nevezem, mert hasonlít 2 fokhagymá kiriszthez. Tehát akkor vérkeringésed lecsökken, a feszítésnél elengedett, fokozódik, és pezseg a véred, és nem fáradsz ki. Tehát tulajdonképpen érzed a gerincet, de nem azért, mert fáj, ahogy mondani szoktad. Érzem, hogy mozog a törzsem a gerincemkör, gerinc a törzsben, és úgy mozgatja az ember minden kicsi testrészét, ahogy éppen akarja. Olyan természetesen, egyszerűen és logikusan. És bármikor, akármilyen nehéz gyakorlatot is végezhetünk, mert nincs bemerevedve az izom. Korábban említetted a beszélgetésünk elején, hogy látod, hogy sok ember próbál különböző alternatív módszereket találni arra, hogy az életét és a lelkét, nem tudom, bármit, hogyan tegyen könnyebbé vagy egészségesebbé. Azt is tudom, hogy amikor az emberek valami újjal próbálkoznak, és egy új dolgot mutatnak be a nyilvánosságnak, a nagy közönségnek, akkor mindig nagyon sokan akadnak, akik szeretnék ezeknek a gyenge pontjait megtalálni. Különösen, amikor az alternatív gyógyászat és az orvostudomány egymással szembe kerül. Ezek nagyon gyakori alkalmak. Nálad milyen volt a találkozás, mondjuk a modern orvostudomány és a te felfedezett, újonnan felfedezett mozgáskultúrád között? Mindegyiket szeretem és tisztelem, és csak tudom, hogy mindegyiket, hogy hova tegyem, és hogy mikor van rá szükségem. Mikor eltöltem például a karomat a Görkos járáskönyvbe, én nem tudtam volna összerakni. Ez kellett az orvos, és tudjuk, hogy sokszor mikor kell az, hogy az orvos kelljen, mikor kell, hogy a másik ember segítsen, csak újra mondom mindig, hogy mi azt szeretnénk, hogy a másik ember mindent megtegyen, nekem semmit ne kell csinálni. Rendben, te beismered, hogy mondjuk vannak helyzetek, amikor az orvos segít, világos. Tehát nem utasítod el. Nem. Az orvosok is beismerik, hogy vannak helyzetek, amikor Etka anyu segít? Én csak meg tudom mondani, hogy te mint ember, hogy segítesz magadon. Én csak azzal, hogy a felbújtó vagyok, tudod. És megmondom, hogy mit tehetsz. Hogy mindig az az erő működjön benned, amelyik nem eldeformálja a testedet, nem leépíti, hanem építi, regenerálja, hogy ezért mit tehetsz. És csak te teheted meg. Mikor mondják, hogy elmegyek, és majd csak én megnézem, hogy mit csináltok, kíváncsi vagyok rá, mondom, édesem, nézhetem 20 évig is, hogy zongorázik valaki, akkor se fogom tudni, csak ha gyakorolom. Ezek szerint, mert úgy érzem, hogy a kérdésemre úgy nem kaptam választ az orvosokkal kapcsolatban. Mondom, hogy mindenkinek szükség van a maga helyén, csak tudjuk hova tenni. Én értem, arra gondoltam, hogy elfogadják ők a te módszeredet, vagy nem? Hát édesem, úgy ne fogadnák el. Most legutóbb annyira csodálatos volt, legutóbb egy orvos fiatalember, aki azt mondja, hogy olyan kíváncsi volt már arra, hogy mi a fenét csinálta, ki az a bénasszony, aki arról beszélnek róla, és eljött, azt mondja, hogy na hát, akkor mikor beiratkozott egy tanfolyam, egy táboromba, és akkor azt mondja, amikor hallja, hogy legelőször azt mondom neki, hogy tegyük helyére a fejünket, azt mondja, na hát, ezért fizettem én be ebbe a táborba, és ezért hagytam ott a családomat. Hát hol lett volna a fej, is a helyén volt. Szóval kiderült, hogy bezzeg nem volt az a helyén. Azt mondja, még egyet se tudtam lépni természetesen, még egy falatot a számba szenni se. Végül kiderült. És a legnagyobb terjesztője ennek a módszernek szülés, és akkor lásd, hogy mozognak valon először a babák, igen. Szóval, hogy igaz, minden igaz. És az orvostanhallgatók pedig azért jönnek most hozzám sokszor, azt mondják, hogy nem akarnak csak a másik ember testéhez érteni, a saját magunkéban meg tehetetlenként élni. Ha mondjuk most itt ülünk ketten, és reméljük, hogy végül is nem csak ketten, hiszen látnak minket még emberek. Mi lenne az, amit most át tudnál adni nekünk? Mi az, amivel azt mondanád, hogy rendben, ha itt ülök veled szemben, mostantól kezdve én figyeljek erre, és akkor észre fogom venni, hogy a testem, a koordinációm, a gondolataim egy más síkra kerülnek. Most, aki csak úgy nézi a képernyőt, azt szeretném neki mondani, hogy biztos nagyon puha a szék, amelyiken ül. Hát ha egészen kicsúszik a szélére, ha rökamén ül, vagyis fotelbe, akkor ott
lesz a gerinc alsó szakaszának tartása. Domborítsa ki a mellkasát, próbálja a fejét a helyére tenni azáltal, hogy a legfelső, legalsó csigolya súlyvonalba kerül, és próbálja szorítani a farizmot. És észreveszi, hogy lefelé is, már lábszárba érzi, már térdben érzi, már cipő talpába is érzi, vagy csak a lábán érzi, hogy megfeszülnek az izmok, meg fölfelé is, minden fölfelé is, hogyha nem magas a vérnyomás az ember, akkor még a nyelvét is hozzáfesítheti a felső fogsorhoz, ha magas, akkor csak innentől ide lefelé feszítsen, és a szemeddel nézd meg, honnan nőtt ki a hajad, és feszül minden izom, a vérkeringés lecsökken, engedd el, és pezseg a véred azonnal. Amikor megfeszítjük az izmot, akkor a vérkeringésünk lecsökken, a légzés lecsökken. Amikor elengeded, akkor fokozódik légzés, vérkeringés. Ez a bőrlégzés. Így mozog minden, ettől mozog minden kisgyerek csodálatosan, hogy feszíteni, ezt teker csavar, és akkor azáltal, hol megfeszül az izom, hol elenged, és akkor a vérkeringés mindig pezseg. És olyan az ember vére, mint a tiszta forrás. Hogyha feszíteni, ezt teker csavar, úgy mozog, nem csak a különös betanult mozgásoknál csavar a gerinc, hanem mindig. Egy lépésnél, hogy egyet lépsz, már elfordul a vállalt meg a csípő keresztbe egymásban, vagy asztalt fölveszel valamit, bármit, akkor hadsz mindjárt a gerincből kilép a idegrostokra. És az agyi vérkeringés mindig jó, ha megkasegítjük a mozgást. Ottal vagyunk. Ha mosogatok, akkor is mozog a törzs, ha oda teszek egy tányért, vagy porszívózok, vagy épp asztalnál dolgozok, iskolapadba ülök, bármit, akárhol vagyok, mindenütt képes vagyok arra, hogy úgy indítsa a mozgást a mellkasommal, és sohasem a fejemmel. Nem faltölkos vagyok, hanem ember, öntudatos ember. És amikor megnéztem, hogy a kicsi majom, mikor legelőször felül, vannak ezek a természetfilmek, ugyanolyan görbe a háta, mint az öreg majomé, vagy a felnőtt majomé. De a kis emberén nem ám. Akkor fel az ember, gyerek a kis ember, gyönyörűen emelkedik a mellkasa és a feje a nap felé, mint a fűszál, mint a virág. És így kellene ülni, állni, járni, és hagyni, hogy természetesen mozogjon a törzsünk a gerinc körül, a gerinc a törzsben, és hagyni, hogy a vérkeringésünk pezsegjen. Ha megfeszít, szorítom a farizmot, akkor lassan szétterül az egész testbe. Könnyű finom feszülés, elengedett, árad be az éltető erő. Mikor az izmokat megfeszíted, akkor vérkeringés lecsökken, és a meleg salakanyag párol ki orron bőrön át, amikor pedig elengeded, akkor árad be a hűvös éltető erő. Anyu, hogy érzed te, hogy mindez az energia, amivel a kisgyerekek rendelkeznek, az örökké elfogyhatatlan energia, szinte úgy tűnik, hogy ők visszanyerik, bármit is csinálnak egyből azt, amit elveszítettek volna. Vissza, újra, mindenki. A saját életedben is így jön ez képes elő? rá. Amíg épp az agyunk, mindenkorban képesek vagyunk rá. Újra, azt a képesek, nyerjük vissza. Igenis, tele vagyok derűre, életkedve, frissessége. Csak robbanok szinte az erőtől, ami hagyom, hogy vigyen magával. És erre mindenkorban képesek vagyunk. Mondom, hogy a 85. születés, 85. belépek, ha addig agyon nem ütnek. A szilveszterkor. Január lesz az első napom, szilveszter éjszakáján születtem, tehát most a 84-et betöltöm, ha minden jól megy, akkor 85-be lépek. És ha minden jól megy, akkor mondjuk hol láthatnak téged azok, akik szeretnének? Most itt vagy Debrecenben, maradsz is egy pár napig? Most nem. Holnap már először Téglásra megyünk előadást tartani, és az emberekkel foglalkozni, hogy tanuljanak megélni a saját testükben, is, ne csak minden máshoz értsenek, a saját magukhoz is, aztán pedig Barcikára, aztán majd megint Debrecenbe, vasárnap délután 3 órakor. Hol azt majd Katika megmondja? Jó, rendben. Most egy reklám erejéig elbúcsúzunk. Azt hiszem, hogy utána az egyik kedves tanítványoddal fogjuk folytatni a műsort. Nagyon köszönöm, anyu, hogy eljöttél hozzánk. Én is köszönöm, édesem, én olyan boldog vagyok, hogyha valakit érdekel saját maga, és hogyha boldogabb lesz az ember azáltal, csak ilyen pici részem van, hogy másik ember is egyre boldogabb legyen abban, de az már úgy föl tud dobni. Tehát a boldog ember mindenkit boldognak szeretne látni, az ingerült, ideges, az meg idegesé teszi másikat is. Köszönöm szépen. Köszönöm a figyelmüket, néhány perc múlva ismét találkozunk.